Sajnos tapasztalataink szerint sokan nem tudják, mire számíthatnak egy vékonyabb trapézlemeztől, ezért úgy döntöttünk, egy egyszerű, de látványos kísérlettel mutatjuk be, mi a különbség a vékonyabb, 0,2-es, 0,3-as és az általunk forgalmazott 0,5-ös trapézlemezek között. Elsőre megmosolyogtató lehet látni, ahogy a munkatársunk egy pici papírvágó ollóval próbálja meg elvágni a 0,5-ös trapézlemezt, de a más forgalmazóknál gyakori 0,25-öst még ez az iskolai olló is úgy viszi, mintha papír lenne. El lehet képzelni, hogy az ebből készült tetők és kerítések mennyire ellenállóak például egy orkánerejű széllel szemben. És még egy fontos tényező. A vékony lemezeken sajnos nem tud tisztességesen megállni a horgonyzás, ezért nagyon hamar rozsdásodni kezdhetnek. Mi viszont kizárólag 0,5-ös trapézlemezeket forgalmazunk, mert ezekben már van anyag, ezek erősek, tartósak, nem rozsdásodnak, megbízhatóak, időtállóak, ezért tudunk 20 év garanciát vállalni rájuk. És ráadásul sokszor még olcsóbbak is, mint a nagyforgalmazóknál kapható vékonyabb lemezek, mert ha a trapézlemezes.hu-n egyenesen a gyártótól vásárol, nem kell megfizetni a kiskereskedő hasznát. Olcsóbban juthat jobb minőségű, erősebb trapézlemezhez, mint az ismert helyeken. Ne várjon tovább, rendelje meg most!